Az Annuskászt kiemelt partnere a Maternity Magánklinika, a hely, ahol család születik. További partnereim a Budapest Podcast Stúdió és az Omorovica, a gondolatok és a szépség otthona. Ahogy már megszokhattátok, a Később érkezem podcastban adásról adásra a szülővé válás olykor rögös, de csodákkal teli útját járjuk. Az előző epizódban az első trimeszter kihívásairól és csodáiról beszélgettünk tabuk nélkül. Vendégem Trokán Anna színművész volt, aki őszintén mesélt saját útjáról, többek között a méhen kívüli terhessége megéléséről és az azt követő sikeres várandóságáról. A szakmai kérdésekben dr. Csákó Bence szülésznőgyógyás segített eligazodni. Szó esett az első trimeszter legfontosabb állomásairól, az ultrahangok szerepéről, a vetélés és a habituális vetélés kérdéseiről, valamint arról is, hogyan követhető biztonságosan egy várandóság a korai szakaszban. Fontos számomra, hogy minden epizódban hiteles szakmai válaszokat kapjatok, éppen ezért kiemelt partnerem a Maternity Magánklinika. A nagymúltú magánklinika elismert orvosokból és magasan képzett szakdolgozókból álló csapata nem csak a mindennapi gyakorlatban, hanem ezen a felületen keresztül is támogatja a babára készülő párokat és kismamákat. Ezért a személyes történetek mellett a Maternity Magánklinika szakértői is minden epizódban velünk vannak, hogy közérthetően segítsenek eligazodni a legfontosabb kérdésekben, és hogy együtt még több leendő szülőt támogathassunk a szülővé válás útján. Mai témánk az első trimeszter folytatása, hiszen a másodikba lépünk, úgyhogy tartsatok velünk! Az idő pereg, minden szemcse egy történet. Vannak álmok, amelyek hamar megérkeznek, és vannak, amelyek csak később találnak ránk. A fény és az árnyék egyszerre kísér minket, ahogy a vágy, a félelem, de a remény is. Beszélgetések a szülővé válás útjáról tabuk nélkül. Ez a Később érkezem. Mert a lélek nem siet. Ma tehát a második trimeszterről beszélgetünk, és nagyon szépen köszönöm Tornocki Anitának, hogy itt van velem, ugye a második várandóságod második trimeszterében jársz most. Szia! Szia! És köszönöm szépen dr. Rózsa Dorottyának, a Maternity Magánklinika szülésznőgyógyászának, hogy a szakmai tudásával támogatja ezt a mai beszélgetést. Köszönöm szépen a meghívást. És talán azzal kezdeném, ha már második trimeszter, hogy sokan azt mondják, hogy ezek a mézes hetek. Na most azért szerintem itt álljunk meg egy pillanatra, mert hogy kicsit talán ez idealizálva van, én úgy gondolom. Nektek mi a véleményetek erről? Hát igazából nekem elég, tehát az egész terhességgel kapcsolatban az a véleményem, hogy azt gondolni, hogy minden nőnek ez élete legszebb 9 hónapja, az, tehát, hogy vagy hazudik, vagy amnéziás. Én vizes vagyok, valaki állandóan hány, valakinek állandóan refluxa van, tehát mindenkinek megvan a saját küzdelme ebben, mennek szét a csontjaid, ebben a második trimeszterben ez főként jellemző, hogy elindul egy olyan hormontermelése, ami meglazítja azokat a szalagokat, amik ott a csípő környékén vannak. Tehát, hogy effektív a csontok csúsznak szét, mindened fáj állandóan. Nem tudsz úgy aludni, ahogy te szeretnél, csak úgy, ahogy elfér a hasad. Tehát, hogy nagyon sok olyan dolog van, ami nyilván nehézség ebben az időszakban is. Az a könnyebbség, hogy aki mondjuk rosszul volt, az általában itt már kevésbé van rosszul, de Még van... nem akkora talán ugye a pocak De sem. van egy de tessék, az meg nekem meg marha nagy. Tehát, hogy ez se feltétlenül Nem lehet törvényszerűség. Tehát, hogy nem lehet általánosítani. És azt gondolom, hogy mindennek megvan a nehézsége, és globálisan van egy olyan szépsége az egésznek, hogy tényleg két kis sejt találkozik, és az ott bent egyszer csak egy olyan kis lényé alakul, akinek mindene megvan, mindene ott van, ahol lennie kell, és most már rugdos, és jelzi, hogy ott van, és lehet vele kommunikálni, és amikor utálja az ultrahangot, akkor bebújik a köldökön mögé. Tehát, hogy tényleg ez a része, ez fantasztikus, a lelki része meg, ami mögötte van, de fizikailag ez nem egy fantasztikus állapot, és ezt kövezzen meg bárki, de tényleg nem. Mint ahogy nekem a szülés is inkább traumatikus, mint
mint jó élmény, aztán utána abban a pillanatban nyilván, ahogy oda került a gyerek, abban a pillanatban csodálatossá válik, és elfelejted azt a traumát, amiért, de azért nekem idő volt, amíg ezt feldolgoztam, hogy jutottunk el odáig, tehát, hogy mindenben van egy nehézség, és ezt a nők nyilván így kibírják, mert erre vagyunk teremtve, hogy kibírjuk, Meg de egy jó azért érdekében történik ez. persze, mindig a célt nézi az Így ember. van, Tehát így ugyanúgy van. engem nem érdekelt, hogy 100 kilóval szültem, mert tudtam, hogy majd lefogyok, tehát hogy ha a testem így tudja csinálni ezt a folyamatot, akkor ez van. És 16 kilóval voltam kevesebb a szülés másnapján, mert annyira voltam vizes. Tehát, hogy ezzel nem tudsz mit csinálni. Majd részletesebben itt még ugye belemegyünk a különböző folyamatok kapcsán a testi érzetekbe, főként ugye a második trimeszter testi érzeteibe, de doktornő, te miért gondolod, hogy annyira idealizáljuk ezt a második trimeszterről alkotott képet? Én teljesen egyetértek azzal, hogy szerintem az egész várandóságot idealizáljuk, és ami a social médiában, a platformokon, és mindenhonnan jön, az egy nagyon-nagyon idealizált kép, és ennek talán tényleg a legjobb időszaka ez a második trimeszter. Leginkább azt gondolom, hogy azért, mert tényleg vége van az első trimeszteri rosszulléteknek, vagy legalábbis elkezd csökkenni az első trimeszteri rosszulléteknek a száma, és a harmadik trimeszterben jelentkező fizikális terhelés még nem annyira jellemző a második trimeszterben. Nyilván növekszik a pocak, nyilván mozog a baba, nyilván vizesedik az ember, de talán még nem éri el azt a maximális pontot, ami a szülés végén már tényleg talán egy ilyen kicsit terhesebb állapot. Itt pedig még abszolút a várandósági időszakról beszélünk. De én is azt gondolom, hogy ugyanúgy rengeteg vizsgálat, szűrés van ebben az időszakban is, és ez nem véletlen, hogy bizonyos dolgokat ekkor vizsgálunk. Tehát azért mézes heteknek nem nevezném, de talán a várandóságnak egy kicsit nyugodtabb időszakáról beszélünk a második trimeszterben. És akkor ti hogy neveznétek? Mi az a kifejezés, vagy érzés, ami először eszedbe jut a második trimeszter kapcsán? Nekem az jut eszembe, az első babánál az volt, hogy valahol olvastam egy cikket, hogy 22 hetes gyereket, egy amerikai cikket, hogy 22 hetes gyereket életben tudnak tartani, és amikor elértem a 22 hetet, ami ugye a második trimeszter, ami nyilván tehát szürreális, és abszolút nem akarod, hogy ez előforduljon, de akkor volt egy ilyen mérföldkő bennem, hogy jó, most már ő életképes lenne valamilyen szinten, oké, hogy műszerekkel, meg stb., de hogyha bármi történne, akkor most már életben lehetne tartani. És nekem ez volt az, amikor egy picit megnyugodtam, mert addigra már túl voltunk az összes szűrővizsgálaton, amit doktornő is mondta, tehát addigra túl vagy a második genetikai ultrangon túl, vagy a mindenféle prena genetikai szűréseken, tehát többnyire tudod, hogy egészséges a gyerek, és minden lehetőség megvan rá, hogy ha valamiért ki kell venni, akkor minden eséllyel meg legyen arra, hogy ő egy egészséges baba legyen. Tehát, hogy nekem a második trimeszterhez ez kapcsolódik, hogy eléri azt az állapotot a baba, amikor már extrém esetben életképes tud lenni segítséggel. Ez a biztonságkeresés talán sok anyukában Igen. megjelenik, de orvosként neked milyen kifejezés jut eszedbe? Nekem 2 jutott most az eszembe, az egyik az nagyon kapcsolódik ehhez, ez a fejlődés gondolata, hogy talán ez a picit nyugalmasabb időszak, ami a leginkább a fejlődésről szól. Tehát ezt az ultrahangvizsgálatokon is szerintem az édesanyák is látják, hogy megnézzük az első vizsgálatot pár hetesen, amikor még csak éppen talán azt látjuk, hogy dobog a szív, ott van egy nagyon pici élőlény, eljutunk az első trimeszteri genetikáig, amikor már van keze, lába, már mozog, már látjuk, hogy ott van, már kommunikál egy kicsit velünk, és aztán megcsináljuk a 18-20. heti genetikát, amikor pedig már tényleg azt látjuk, hogy egy baba formájú élőlény növekszik a pocakban, és talán ez a fejlődés, ami leginkább jellemzi ezt a második trimesztert nekem, illetve még egy dolog, hogy talán ekkor kezd el legjobban láthatóvá válni az édesanyákon ez a várandóság, és szerintem ez nagyon sok mindent el is indít a párokban, elindít az édesanyákban, meg a környezet is ekkor döbben rá, hogy ez a várandóság ez fejlődik, növekszik, és szerintem ez is így nagyon hozzá kapcsolódik ehhez a második trimeszterhez.
És rengeteg dolgot érintettünk itt már, és ezekben most mélyebben is bele fogunk menni, de hogyha már második trimester, akkor az elejére érdemes visszakanyarodnunk. Az első trimester végén, második trimester elején van az a bizonyos mérföldkő, amivel mindketten említettetek, az első genetikai ultrahang. Neked az első várandóságodnál, és ahhoz képest most milyen érzés volt elmenni erre a vizsgálatra? Nagyon érdekes, mert nyilván egy nagyon pici gyerekkel, aki már kint van, teljesen más, hogy tudod csinálni a második terhességedet. Tehát az első terhességnél, amikor az első babája az embernek, akkor minden fókuszod ott van, hogy tényleg csak azon gondolkozol, hogy ez rendben lesz, az rendben lesz. És ott van egy 1,5 éves gyerek, aki mellett nem tudsz minden pillanatban azzal foglalkozni, hogy próbálom nem fölemelni, mert 12 kiló, tehát nyilván nem annyira optimális, de az első 3 hónapban egyáltalán nem emeltem föl, azt nem is értette, de megtanultuk azt, hogy legugolok, oda jön és megölelem, és tehát nagyon elviszi a Noel a fókuszt, és az, hogy a látható jelek, amit doktornő is mond, hogy az kapcsolta be például a páromnál is azt, hogy elment egy kicsit a fókusz a Noeltól, és most már megsimogatja, megpuszilgatja a hasamat. Tehát, hogy azt kapcsolta be nála is, hogy ez egy tényleg lesz. Meg nekem is, tehát elmegyek egy ultrahangra, és akkor ott egy gyerek. Úristen, ez tényleg ott van. Tehát, hogy Hát igen, annyira... főleg egy első genetikai ultrahangon ott már kis emberformát Igen, lát tehát az az nagyon, nagyon durva, és én az első gyereknél annyira paráztam, hogy nem sikerül, hogy én az első ultrahangot is végigbögtem, hogy biztos, mert egyszer csak egyik napra a másikra megszűntek azok a terhességi tüneteim, ilyen mellfeszülés, meg ilyenek, ami volt, és úgy voltam a legelső ultrahangomon, ami még nem genetikai ultrahang, csak ott szívhangot néztünk volna, hogy ott sírtam az ultrahang előtt, és kijött az ultrahangos orvos, aki akkor már ismert 8 éve, mert annyi ideje próbálkoztunk, és így mondta, hogy mi a baj? És mondta, hogy biztos nincs gyerek. És akkor mondta, hogy jó, menjek, nézzük meg. És akkor persze volt. És utána minden ultrahangon ez volt, hogy halálba paráztam magam, hogy minden rendben van-e, hogy pedig hát egy lombiknál fokozottan az van, hogy azért egy ideálisnak kiválasztott hímivarsejt és egy ideálisnak kiválasztott petesejt találkozik, és utána még lefagyasztás előtt és lefagyasztás után is megnézi egy embriológus, és a lehető legideálisabb egyedet rakják be neked. Egy olyan szelekció, amit a természet nem csinál meg, egy olyan szelekció előzi ezt meg, tehát a lehető legegészségesebb egyet kerül be, ami csak lehet, tehát tulajdonképpen sokkal jobb eséllyel indulsz ezen a futóversenyen, de akkor is az ember folyamatosan így van. Most a másodiknál azért tudom már azt, hogy azért nem olyan egyszerű, hogy ennek a gyereknek bármi baja legyen. Tehát azért, ha nem csinálsz olyan dolgokat, amire egyértelműen elmondják az orvosok, hogy ne, akkor azért nem olyan egyszerű, hogy neki bármi baja legyen. Tehát azért a természet ezt nagyon jól kitalálta, hogy őt hogy védje meg a külső behatásoktól. De milyen jól megnyugtatja itt az Nagyon, anyukákat, igen, abszolút, Anita, teljesen de egyetértek, azért- minden tökéletes vált, Igen. igen. hogy nem olyan egyszerű, hogy neki valami baja legyen. Tehát az elsőnél az volt, hogy arrébb löktem az egyik kutyának a keneljét, és akkor úristen, véletlenül megemeltem, biztos valami baj lesz. Tehát, hogy nem lesz semmi baj. Csak az elsőnél még tényleg azt hiszi az ember, hogy valami kis cukorból lévő lény, akit minden tönkre tehet, de nem. És ez kiderül akkor is, amikor bent van, meg akkor is, amikor kint van, hogy azért egy gyereket nem olyan egyszerű elrontani, mert mint így fizikailag. Tehát, hogy mindent csinál az a gyerek kint is, tehát össze-vissza esik kell, és soha nem lesz semmi baja. És valószínűleg bent is rengeteg behatás éri. Nyilván az ember nem dohányzik, nem iszik alkoholt, tehát mindent megtesz azért, hogy a lehető legegészségesebb környezetben legyen az a Igen. baba. Illetve, hogy tényleg elmegy ezekre a vizsgálatokra, Igen, hiszen nagyon hogyha fontos. ez nagyon visszakanyarodunk, fontos. Nagyon, nagyon fontos. Tehát a genetikai ultrahangok azt hiszem, hogy kötelezőek Igen. is, Igen. de például ezek a genetikai szűrések is nagyon hasznosak. Mondjuk nem tudom, hogy mi történik akkor, hogyha ott van egy jelzés, hogy nem, ezt majd doktornő jobban tudja,
Hál' Istennek nekünk sose volt ilyen sem az elsőnél, sem a Akkor most itt a másodiknál. másodiknál is meg tudtál Ig könnyebbülni, igen. de hogyha itt orvosilag nézzük az első genetikai ultrahangot, akkor miért ekkora mérföldkő? Mit vizsgálunk, és hogy látod, hogy milyen egy anyukának, egy kismamának ott ülni, amikor tényleg már láthatja az Igen. emberformájú kisbabáját? Azt gondolom, hogy tényleg egy óriási lépés ez így a várandóság során, és nagy megnyugvást is okoz az édesanyáknak, hogyha az első genetikán azt az információt kapják, hogy minden rendben van. Nyilván ez kiegészül különböző genetikai vizsgálatokkal, amik talán még nagyobb megnyugvást tudnak mondani. Itt is kétfélét szoktunk megkülönböztetni, vannak a kombinált tesztek, amik rizikót becsülnek, és vannak a anyai vérből magzati DNS vizsgálatok, amik talán még pontosabban tudnak a különböző kromoszóma rendellenességekre pontos diagnózist adni, Illetve de még az apai vérvétel is néha életbe lép. igen, azért az nem ritkán jellemző, azt inkább olyan esetekben Ezt szoktuk ilyen SMS alkalmazni. Igen, szűréseknél, ugye? igen, amikor felmerül a családban, vagy az édesapának ismert genetikai rendellenessége van, ilyen esetekben alkalmazzuk az apai vérvételt. Illetve hát maga a genetikai ultrahang is ebben az esetben leginkább kromoszóma rendellenességekre, anatómiai eltérésekre tér ki. Azt nem mondanám, hogy 100%-osan meg lehet nyugodni egy ilyen ultrahang után, vagy egy ilyen kivizsgálás után, de azért elég jó garanciát ad arra, hogy egy jó genetikai ultrahang eredménnyel egy Egészséges pozitív, igen, egy várandóság egészséges lesz. várandóság lesz, és egy Főleg, ha még pozitív ugye érzéssel kiegészül. térhetünk haza utána, ezt Igen, mindenképpen el főleg, ha lehet még ugye mondani. kiegészül a Tesztekkel, akkor pedig vérvételekkel. igen. Ti mennyire, ugye említetted a lombikot nálatok, de mennyire tartottad fontosnak ettől függetlenül, hogy egy részletesebb vizsgálatot csináljatok genetikai szempontból? Nagyon erősen, alapvetően minden lobbikkal foglalkozó intézmény nagyon erősen ajánlja. Nyilván kötelezővé nem tehetik, de nagyon erősen ajánlja ezeknek a genetikai szűréseknek az elvégzését, mert valamivel nagyobb a rizikó, mint egy természetes terhességnél. Mármint ezeknek az előfordulása valamivel gyakoribb, még annak ellenére is, hogy ezek szelektált sejtecskék és embriók, amik részt vesznek ebben a folyamatban, úgyhogy nem is volt kérdés. Sőt, van egy ilyen magzati szívultrahang, amire most holnap megyünk egyébként, tehát azt is ajánlják, hogy elvégezzük. Nekünk egyébként nagyon sokat segített a szűrővizsgálat, mert a genetikai ultrahangon láttak egy minimális visszafolyást az egyik artériában, ami utalhat genetikai problémára. Mondták, hogy 99% hogy nem, mert annyira minimális, hogy 10 ultrahangosból 8 nem venni észre, de hogy ha negatív lesz a teszt, akkor biztos, hogy nincs, és akkor a következő ultrahangon már nem is lesz. És egyébként így is volt, 2 nappal később megkaptuk a tesztet, az teljesen negatív volt, és most a második genetikai ultrahangon már ott nyoma sem volt ennek a visszafolyásnak, de hogy ha nem egészült volna ki a teszttel, akkor gyakorlatilag az első és a második ultrahang között ott lett volna a kételj, így meg azért meg tudtunk nyugodni. Azért ugye általában hál' Istennek ez a jellemző, hogy meg tudjátok nyugtatni a Igen, abszolút ezt pácienseket, gondolom. Igen. de hogy látod, hogy milyen érzés az, amikor tényleg először szembesül egy páciens azzal, hogy vagy hát illetve egy kismama és hát a kispapa, mert ugye hát általában hál' Istennek mindketten ott vannak, hogy emberformájú most már ez a csupán 12-13 hetes csöpség. Igen, talán ilyenkor szerintem ezen az ultrahangvizsgálaton jön el az a pillanat, hogy igen, ő tényleg itt van, ő tényleg növekszik, ő most már itt lesz, még 6 hónapig itt lesz legalább, és bennem van, és talán itt jön el az a pillanat, amikor kimondhatjuk, hogy egy kicsit már az anyává válás, meg apává válás felé fordul ez a történet. Nyilván ezt követően is a várandós gondozás alatt mindig vannak ilyen mérföldkövek, amikor így jobban érezzük, hogy jó, most túlléptünk még egy olyan gátat, egy olyan izgalmat, ami nyomasztotta a szülőpárost, de itt van az első ilyen nagy lépés, és egyértelműen szerintem érezhető is a szülőpárosokon ez, hogy megnyugszanak, és talán egy kicsit ilyen pozitív élménnyel térnek haza, hogyha minden rendben van. Tényleg tulajdonképpen ezzel indul a második trimeszter,
és elkezd látszani egyre inkább a várandóság. Ugye te említetted, hogy most neked a második várandóságodnál jóval nagyobb a baba is, és a pocakod is. Mikor kezdődött ez, hogy elkezdett látszani? Nagyon korán kezdett el látszani, részben azért, mert hogy nagyon kevés idő telt el az első szülés és a második várandóság között, és hát nyilván ott az izmok, szalagok még sokkal lazábbak, tehát hogy sokkal előbb elkezdett látszani. Részben ezért is viszonylag nehéz volt egy idő után eltitkolni, pláne, hogy vége lett a kabátos időszaknak, de minden valahogy úgy előbb változott, tehát hogy a mellem is ilyen óriási lett egyik pillanatról a másikra, tehát hogy ilyen nagyon hirtelen jött minden tünet, de igazából a Noelnél is így volt, csak egy picit később. Valószínűleg ez egy normális dolog, hogyha ilyen kicsi különbség van, akkor ez egy picit előbb látszik. De igazából nem bánom, mert legalább látják, hogy nem kövér vagyok, hanem terhes. Tehát, hogy Meg hát milyen viszkén azért a saját súlyomhoz képest annyira szürreális ez, meg a saját dimenzióimhoz képest, tehát nekem eleve csomószor fogom a hasamat, nem azért, hogy mutogassam, hogy terhes vagyok, hanem azért, mert félek, hogy valahol nem férek el, mert hogy annyira a vékony énem van a fejemben, mert 45 évig az volt, hogy így fogom a hasamat, hogy biztosan elférjek valahol, meg ne üsse meg semmi, meg senki, hogyha valahol így befordulok, elhaladok valami kis helyen. Úgyhogy ez nagyon érdekes, hogy az embernek egy kicsit át kell alakuljon a testéről alkotott képe. Volt olyan pont, amikor picit nehezebb volt elfogadni ezt az új testet? Ja, nagyon nehéz nekem, nagyon nehéz, mert egyszerűen ilyen teljesen kontrollálhatatlan, tehát hogy ezt el is mondta a nőgyógyászom, hogy 50 év tapasztalattal, hogy higgyem el, hogy ő azt látja, hogy ez genetika, tehát hogy lehet persze fogni valamennyit, de az, hogy én most mennyire vizesedek, az, hogy hogyan reagál a testem erre az eszméletlen hormonbevitelre, ami az első 13-14 hétben van, meg azt megelőzően, hogy ez annyira egyéni. De mondjuk 32 kilót fogytam fél év alatt az első gyerek után, úgyhogy valószínűleg a második után is viszonylag gyorsan ezt helyre rázzuk. Úgyhogy én arra gondolok, hogy ilyenkor mindig, amikor rossz érzés, hogy majd megoldom utána, és nyilván a cél lebeg a szemem előtt, hogy lesz még egy ilyen kis cuki otthon, aztán majd utána megoldjuk, amit meg kell. Az mennyire genetika, hogy kinek mikor kezd el látszódni a pocakja, és nagyjából mikor jellemző? Hát ez változik attól függően, hogy első vagy második várandóság, vagy többedik várandóságról beszélünk, tehát ez teljesen igaz volt, amit Anita mondott, hogy a második várandóságnál sokkal gyakrabban, hamarabb látszódik. Általában egyébként a 16 és 20. hét között mondjuk azt, hogy akkor már azért szépen úgy kerekedik, majdnem mondjuk, hogy mindenkinél a has, és akkor már úgy láthatóvá válik a várandóság, de nagyon nagy genetikai különbségeket mutat, tehát nyilván egy soványabb testalkatú hölgynél lehet, hogy egy picit hamarabb fog látszódni a várandóság, teljesen nagyon sok tényezőtől függ az, hogy kinél mikor, de azért az nagyságrendileg szerintem elmondható, hogy a 20. hét körül már azért egyértelműen lehet látni az édesanyákon a várandóságot. És ezt a kérdést, amit itt az imént már felvetettünk, hogy ugye a nők hát a második trimeszterben kezdik elveszíteni a testük felett a Igen. kontrollt, de ezt hogy látod a pácienseken, hogy nagyon más, hogy ki hogy kezeli? Igen, egyértelműen igen. Nagyon sok páciensnél azt látjuk, hogy zavarja ez, vagy eleinte nehezen tud megbarátkozni az új külsővel, a változásokkal. Sokszor meg is ijednek egyes dolgoktól, például a vizesedés az nagyon ilyen szokott lenni, hogy ez egy normális dolog-e, vagy nem normális, vagy hogy változik a testtartás, hogy egyik pillanatról a másikra nagyon jelentősen nőnek az emlők. Ezek azért szoktak néha még azt gondolom, hogy félelmet is kelteni a kismamákban. Másoknál egyáltalán nem jellemző, teljesen egyértelműen és pozitívan kezelik ezeket a változásokat. Azért azt szerintem érdemes elmondani, hogy manapság egyre jellemzőbb az, hogy nagy a testsúly növekedés a várandóság alatt. Ez nem mindig pozitív, tehát nyilván bizonyos keretek között kell ennek lennie, és nagyon fontos, hogy a szénhidrát anyagcserére odafigyeljünk, végezzük el a vizsgálatokat, lássuk azt, hogy
hogy rendben van-e a vércukorháztartás így a várandóság alatt, és hogyha felmerül az, hogy erre jobban oda kell figyelni, akkor minden édesanyának nagyon fontos, hogy oda is figyeljen erre, mert ez később kockázatokkal járhat, mind a várandóság alatt, mind a szülés után is. És Igen, ugye ugye kötelező is a Igen. vércukorterhelés pont a második Így trimesterben. van, Így így van. van. és te már azon túl vagy? Igen. Tökéletes, mint egyébként az elsőnél is. Tehát 100 kilóval szültem, de a vérnyomásom is 95-nél följebb nem ment, és a vércukorszintem sem ment soha sehova. Tehát, hogy ez tök érdekes, hogy a nagy súlygyarapodás nem feltétlenül jelenti azt, Nem. hogy ezek elszállnak, és ha keveset hízol, akkor is lehet terhességi cukorbetegséged. Abszolút, de hogy nagyon, nagyon oda kell rá figyelni. Tehát, hogy nem feltétlenül a súlygyarapodás az, ami gond, Igen. hanem az, hogy mellette rendben legyen az összes Igen. többi paraméter, és hogyha az jó, akkor azért Alapvetően, ha rendben tudatosan van a táplálkozol dolog. egyébként, akkor tehát, hogy nálunk nincs is otthon fehérliszt, meg kristálycukor, meg nem tudom. Tehát, hogyha alapvetően ezeket eleve nem építed be az étrendedbe, akkor most terhesen nem állsz neki, nem tudom mit tenni. De hallottam már ilyet, tehát, hogy nekem van egy nagyon kedves barátnőm, ő semmi más nem bír tenni, csak kakaós csigát és cseresznyét. Én is szoktam ilyeneket hallani Kakaós csigát néha. és cseresznyét, de sírva fogadt, amikor csak 3 kakaós csigát hozott haza a férje, hogy több nem volt, és mondta, de akkor visszamegyek. Tehát, hogy tényleg, és ő 96 kilóval szült, a második gyereknél meg semmi más nem bírt tenni, csak halat és zöldséget, 93-mal szült. Tehát, hogy ez az, Igen. ami Ez tényleg nagyon nehéz, genetika. hogy ki mit kíván, tehát hogy Ó, itt meg igen. lehet állapítani bizonyos orvosi dolgokat, de hogyha az illető... És egyszerűen Igen, tényleg van abszolút. ilyen, amikor ilyen mániákosan ráfűz valamire az ember, és így azt érzed, hogy csak azt. Meg például, ami szerintem jellemző a terhességnél, hogy büdösnek érzed a húst. Tehát mindenféle állati dolgot, azt úgy érzed, hogy az úgy nem. És így volt egy olyan időszakom a Noelnél például, amikor így megcsináltam az ételt a páromnak, de így, hogy nem finom. Tehát, hogy akkor meg nyilván sokkal nehezebb, hogy ne a szénhidrát felé menjél, Így van. hogyha, Igen. tehát akkor zöldség, meg akkor tejtermék inkább, tehát hogy nehéz ezt azért úgy balanszírozni, hogy egészséges is legyen, meg főleg, hogy a gyerek fejlődésének is megfelelő legyen, tehát hogy Rengeteg mindenre kell nagyon sok koncentrálni, mindenre igen. kéne odafigyelni, plusz még vannak ezek az ilyen becsípődések, hogy fú, Mhm. most akkor csak ez. Egyszer volt valamelyik gyors étteremnek egy ilyen anyák napján egy ilyen akciója, hogy bármit kérhettél a hamburgeredbe. De hogy Ó. ilyen teljesen szürreális dolgokat, tehát Mhm. hogy mit tudom én, karamellszósz, kovászos uborka, és nem tudom micsoda, mert hogy ha kismama voltál, bemehettél, és bárhogy összerakták a szendvicsedet, és tényleg ilyen teljesen szürreális dolgokat kíván az ember néha. A barátnőd akkor ilyen kakaós hamburgert evett volna, biztos a kakaós csiga. Ja, és a gyereke utálja a kakaós csigát. Tehát, hogy annyit kapott ott bent, Hogy ez hogy elég köszöni is volt szépen, nem neki. kér többet egész életébe. Tehát, hogy Igen, de hogyha nagyon már fura. említettük itt a cukorterhelést, akkor ugye fontos, hogy a labort is ugye nézzük, Így inkább van. ugye az első trimesterben, de hát ott csomó olyan érték kimutatható utána, amit folyamatosan akár ellenőrizni Így kell. van, hát a második trimeszterben is van egy ilyen részletesebb laborvizsgálat, ahol ugyanúgy a vércukorterhelés mellett megnézzük még a veselmájfunkciókat, a vérképet, nagyon gyakran a D-vitamin szintet, bizonyos esetekben a pajzsmirigyet is ellenőrizni kell, úgyhogy ez van egy általános vizsgálat, amit ki lehet egészíteni még egyéb dolgokkal, mert hát azért a várandóság alatt gyakran kialakulnak hiányállapotok, ezeknek az ellenőrzése nagyon fontos, hiszen ugye az anyai szervezet ilyenkor inkább a babának próbál mindent átadni, és erre nagyon figyelni kell, hogy akár tünetek nélkül is kialakulhatnak olyan hiányállapotok, amik könnyedén kezelhetőek, és a második trimeszterben még pont van időnk arra, Mhm. hogy mindent szépen helyreállítsunk De itt a melyek azok a várandóság alatt. hiányállapotok, amik leginkább előfordulnak? Most itt főként a második trimesterre gondolok. Hát, ami most nekem elsőre eszembe jut, ez a vas hiányosság, vérszegénység, D-vitamin hiány, ezek nagyon gyakoriak, úgyhogy ezeket mindenképp érdemes ellenőrizni, és ezek könnyedén pótolhatóak, tehát az általános vitaminok mellett még nagyon maximum plusz 2-3 szem
kiegészítő dolgot kell bevenni, és gyorsan helyreáll ez a rendszer a várandóság alatt. Pontosan jól kezelhető a vérszegénység, ami nagyon gyakran kialakul a várandóság végére, és hogyha ezt időben észrevesszük, akkor még pont annyi időnk van, hogy ezt szépen a szülésre regeneráljuk, és helyreálljon a rendszer. Még ugye itt a cukorterhelés kapcsán említette Ani, tehát ugye az étrendről beszéltünk röviden, de hogy ez mennyire függ össze? Mert hogy azért ebben is van genetika, talán, Abszolút, hogy kinek abszolút. alakul ki ez a terhességi cukorbetegség. Ez miért Abszolút. ennyire fontos vizsgálat, és miért annyira fontos utána is követni? Hát egyrészt azért nagyon fontos vizsgálat, mert a magas vércukorszint a várandóság alatt megemeli a magzati súlynövekedésnek a kockázatát, elhúzódó, kockázatosabb szülést okozhat, illetve későbbiekben az édesanyának is nő a rizikója a különböző cukorháztartási rendellenességekre, illetve hogyha hosszú ideig tartotta a várandóság alatt ez az emelkedett vércukorszint kezelés nélkül, akkor ez a magzatra, az anyagcsere állapotaira is lehet hatással, úgyhogy ezért nagyon fontos, hogy időben ellenőrizzük. A 24. hét környékén szokott általában ez megtörténni, de vannak bizonyos esetek, amikor előrehozott vércukorterhelést végzünk. Például akár Úgyhogy- egy induló tehát Így inzulinrezistáns van, vagy olyan pácienseknél. pácienseknél, akiknél már korábban szóba jött vércukorháztartási zavar. Úgyhogy ez az a pont, amit szerintem mindenképpen érdemes odafigyelni, hogy elvégezzük időben, és az eredménnyel is visszamegyünk a várandós gondozó orvoshoz, hogy minél hamarabb elkezdődhessen a kezelés. Ugye említetted, hogy a cukorterhelés neked rendben volt, de a többi labornál volt bármi olyan, ami akár megijesztett, vagy amire oda kellett figyelned? Nem, nekem van egy nagyon enyhe kezelt pajzsmirigy problémám, amit folyamatosan kontrollálni kell, azt havonta kontrolláljuk. Ugye a normál vizsgálatokban kizárólag a TSH van benne, tehát hogy hozzá kell tenni még a két másik T3, T4-es értékeket azért, hogy egész képet lásson az endokrinológus, és akkor igazából ezt gyógyszerrel ugyanúgy a várandóság alatt szinten lehet tartani, hogy ne okozzon problémát, csak a normál gyógyszerezéstől lehet, hogy el kell térni, mert a várandóság befolyásolhatja ezt, és azért azt javasolják, hogy ezt havonta kontrolláljuk, illetve a normál vizsgálatoknál ugye van vizeletvizsgálat is, és a védőnő is egyébként ilyen testcsikkal nézegeti a vizeletedet, ahányszor mész hozzá, mert ugye a fehérje van a vizeletben, az a vizesedés, meg a magas vérnyomás, meg a fehérje a vizeletben az együtt azért jelezhet bizonyos problémákat, amit azért érdemes kiszűrni. És igen, hogy milyen jó, hogy említette Anita a TSH-t, mert hogy ugye ez is azért sok várandós nőnél előfordul, Abszolút, vagy alul, igen, vagy igen. felülműködés. Már a várandóság első időszakában is, sőt, már a próbálkozás időszakában is nagyon fontos, hogyha elhúzódó a próbálkozás, érdemes megnézni a hormonszinteket és a hormonális értéket. Ezzel általában endokrinológusok foglalkoznak a várandóság alatt is, tehát gyakrabban ők követik ezeket az értékeket, főleg akkor, hogyha már a várandóság előtt is volt minimális eltérés a pajzsmirigyben, de természetesen a szülészek is foglalkoznak ezzel a kérdéssel, és hogyha látják, hogy nagyobb az eltérés, vagy érdemes gyógyszert átállítani, akkor elküldik az endokrinológus kollégához a kismamákat, és akkor szépen be lehet állítani a várandóság alatt is. Ami még fontos ebből, hogy szülés után is mindenképp kell ezt kontrollálni, hiszen 6 héttel már a szülés után nagyot változhatnak ezek a hormonértékek, és ilyenkor gyakran gyógyszerátállításra van újra szükség, úgyhogy ez egy fontos dolog, amit mindenképp érdemes észben tartani a szülés után is. És fontos, amit doktornő mondott, hogy a próbálkozásnál ez mennyire fontos, mert nekem például folyamatosan próbálták a TSH-mat egy nagyon egyértelmű alacsony szinten tartani, ilyen 1 körül, ami nem, tehát hogy ha 2-3 az semmi probléma normál esetben, de 1 körül akarták tartani, és folyamatosan nyomták le, hogy az a legideálisabb a próbálkozási időszakban, tehát hogy ez is egy plusz szempont, amit lehet, hogy valaki nem vesz figyelembe akkor, amikor próbálkozik. Ezt szerintem fontos elmondani, mert nagyon sokan vannak, akik próbálkoznak, fordulnak hozzám, és kiderül, hogy ezt se nézték, meg azt se nézték, meg azt se nézték, és lehet, hogy tényleg ilyen nüanszokon múlik, hogy sikerül vagy nem sikerül.
Doktornő, te nem tudom, hogy látod, de én úgy látom, hogy Anita egy annyira tudatos, egy annyira Szusz, felkészült igen. kismama, hogy Hát isteni volt vele néhány évem, hogy beszélgetni. felkészüljek. Igen, abszolút az évek és a egyetértek. rutin, erre mondják, de hogy tényleg ez egy annyira jó érzés, hogy valaki ennyire tudatosan áll Így van. a gyermekvállaláshoz, illetve az egész folyamathoz, hogy ugye itt már beszéltünk akár az étkezésről is, de például, ha bekapcsoljuk ide a sportot, ugye a második trimester, amikor már ugye a többség jobban érzi magát, mit gondolsz arról, hogy lehet sportolni, kinek lehet sportolni, és kinek egyáltalán nem ajánlott? Én azt gondolom, hogy a sportolás abszolút lehet része a várandóságnak. Nyilván azt meg kell válogatni, hogy melyik időszakban is milyen típusú sportot végez az ember. Az óriási intenzitású sportokat nem ajánljuk a várandóság alatt, de egy torna, egy várandós torna, akár egy pilates, egy lassú kocogás, úszás simán belefér a várandóságnak a középső időszakába, de akár még a végébe is. Az elején szoktunk egy picit óvatosságra inteni az édesanyákat, nyilván az első 10 hét, ami a legrizikósabb, ekkor talán érdemes egy picit csökkenteni az intenzív sportolást, de hogyha ezután minden rendben van, és az orvos engedélyt ad, akkor nyugodtan lehet sportolni. Egyrészt testileg, lelkileg feltölti az édesanyákat, nagyon nagy részt csökkenti a szorongást, és a babára is abszolút pozitív hatással lehet, hiszen az édesanyja keringése nagyon megváltozik a várandóság alatt a normálhoz képest, és hogyha ezt egy jó szinten tartjuk egy sportolással, akkor az a babára is pozitív hatásokkal van. Viszont vannak olyan állapotok, amikben várandóság alatt nem ajánlott a sportolás, ezt mindenképp érdemes egyeztetni a várandós gondozást végző orvossal, kezelő orvossal, hogy ajánlja a adott kismamának a sportolást, és hogyha ajánl, akkor milyen típusú az, ami megengedett, hiszen bizonyos veszélyállapotokon egyértelműen rontani tud a megerőltető fizikális teljesítmény, úgyhogy erre nagyon oda kell figyelni. Csomó mindenben itt a kulcs, hogy egyénenként kell ezt Így azért van, egyeztetni, így van. tehát nyilván nem tudunk mi sem, meg nem is szabad általánosítani. Nagyobb gyermeked is még picike, szóval nem is nagyon kérdezlek erről, mert hát ott nyilván állandó mozgásban vagy. Nyilván folyamatos mozgás. Nekem a Noel születésénél nagyon sokáig nem engedtek sportolni azért, mert rajta volt a mészájon a mélepény, és többször véreztem, tehát mondták, hogy ez biztos, hogy nem, és amikor már lehetett volna a 30. hét után, akkor még már nem akarsz. úgyhogy igazából tehát a 30 hétig nem csináltál semmit. Nekem egyébként borzasztó szenvedés volt, én 2 éves korom óta rendszeresen sportolok, és a terhességeim előtt ilyen heti 4-5 edzésem volt, és ahhoz képest a nulla, tehát hogy éreztem, hogy mindenem fáj, és egyszerűen nem tolerálja a testem, tehát ez is egy nagyon nagy kihívás. Hát fontos odafigyelni azért Nekem erre, van hogy olyan mit üzen ismerősöm, a test. aki konkrétan végigfeküdte a terhességét, és egyébként sportoló, tehát hogy ez nagyon nagy kihívás, hogyha valamihez hozzászokik a tested, és aztán ezt nem kapja meg. Úgyhogy ha valaki sportolt, és nincsen ilyen veszélyeztetett állapotban, akkor szerintem a legjobbat csinálja a testének, ha lehet. Én most készülök vissza piláteszezni, de hát tényleg, ahogy mondod, hogy a gyerek mellett nincsen arra idő, hogy az ember csak úgy Sejtettem. pihengessen. Mert még gondoltam, hogy bölcs ilyesmit is. kérdezek, hogy van-e bármi más praktika, amit bevezetsz, tehát jó, hogy jobb legyen a testi érzet a várandóság alatt, de nem tudom, hogy erre marad-e még idő. Hát nem nagyon, pihenni sem nagyon van idő a gyerek mellett, mert pont annyi mindent kell elintézni az embernek, meg egyébként egy csomó adminisztrációval is jár a terhesség, tehát el kell menned vérvételre, akkor ott kiderül, milyen a vércsoportod, de ott van valami ellenanyag, akármi, akkor el kell menned az Országos Vérellátószolgálathoz, hogy milyen alvércsoportod, vagy nem tudom, hogy mondják ezt szépen, akkor közben a védőnő vegzál, hogy azért havonta menjél már el hozzá is, el kell menned a házi orvoshoz, el kell menned a nőgyógyászhoz, el kell menned az endokrinológushoz, tehát hogy nem unatkozik a kismama a Nem, második trimeszterben, nem, az biztos. Egyáltalán nem. Sőt, végig nem unatkozik nem, a kismama jár a szerintem. kismama masszázsra pont azért, hogy azért a keringésem, meg ez a nagy vizesedés, ez valamelyest kordában legyen tartva. Tehát, hogy mire ezeket a köröket megfutod, meg elviszed a kutyákat sétálni, addigra már hazajön a gyerek a bölcsiből. És akkor még este 9-kor, amikor a gyerek elaludt, akkor nekiállok főzni, hogy valami vacsora is legyen, mire
a drágám befejezi a munkát, úgyhogy nem unatkozik az ember szerintem, ha ilyen pici a korkülönbség a két gyerek között. Igen, és talán első kismamaként is azért ezt mondjuk lefedi az, hogy meg kell ismerkedni különböző új érzetekkel, akár új kifejezésekkel, például ugye a placenta, vagy méhszáj, rövid méhszáj, akkor a placenta elhelyezkedése, de hogy hogyan tudunk ebben eligazodni, és milyen kérdéseket érdemes feltenni ezzel kapcsolatban, és akár ugye a placenta elhelyezkedése mit Így van. befolyásol. Hát én szerintem a legfontosabb ebben az egészben, hogy a kismama jól végig tudjon menni a várandóságon, hogy kérdezni kell mindig nyugodtan, őszintén. Ha nem ért egy szót, amit használ az orvos, mindenképp kérdezzen rá, mert csak bizonytalanságot szül, és növeli a szorongást, a stresszt, ami sem a babának, sem a mamának, sem a párjának nem jó. Úgyhogy én azt gondolom, hogy mindenképp a legfontosabb az, hogy kérdezni az orvostól, a védőnőtől, a szülésznőtől, mindenkitől, aki szakmailag tud segíteni, eligazodni ezekben a nehéz dolgokban. A legfontosabb, ami szerintem lényeges, hogy meg kell bízni a szakemberekben. Tehát ha ki is derül valami a ményak hosszával kapcsolatban, a lepény elhelyezkedésével kapcsolatban, a burokkal kapcsolatban, az áramlással kapcsolatban, vagy bármi ilyesmi, ha azt mondják, hogy ez egy megnyugtató helyzet, és csak kontrollra kell visszajönni, akkor ezt el kell hinni. Akkor tényleg csak kontrollra kell visszajönni. Ha azt mondják, hogy ezzel most foglalkoznunk kell, és érdemes, hogy mondjuk bent feküdjön egy éjszakát a kismama, hogy megfigyeljük, hogy mi történik, hogy van-e változás, akkor bent kell maradni egy éjszakát, mert akkor van értelme a megfigyelésnek. És szerintem ez a lényeg ebben az egészben, hogy elhiggyük azt, hogy akik körülöttünk vannak, ők segíteni szeretnének nekünk, hogy merjünk tőlük kérdezni, mert talán így tudunk leginkább eligazodni ezekben a nehéz és bonyolult terhességi patológiákban, amik ki tudnak alakulni a várandóság során. És ha most konkrétumokról beszélünk, tehát mondjuk itt a placenta kapcsán, akkor Igen. mi fordulhat elő leggyakrabban, amit mondjuk tényleg utána kontrollálni kell? Hát a lepény tapadása az, ami leginkább ebben az időszakban kérdéskör, ugyanis gyakran előfordul az, hogy a méh lepény, az a méhszájhoz közel, a méhszájon rajta tapad meg. Ez a méhnek a növekedésével tud változni a várandóság során, tehát van olyan is, hogy mondjuk a várandóság elején megállapítjuk azt, hogy mondjuk nagyon közel van a lepénynek a széle a méhszájhoz, de a későbbi hetek során a kontroll ultrahangok alatt már azt mondják, hogy teljesen elment, vagy megvan az a megfelelő távolság a méh nyaktól a lepény széléig, ami megenged akár egy hüvely szülést is. Az, hogy a méhlepény hogyan tapad, az leginkább a hüvelyszülésnek a lehetőségét, illetve a későbbi ilyen vérzéses rendellenességekre van nagy hatással. Úgyhogy a méhlepénnyel kapcsolatban szerintem a kismamák körében ez a legnagyobb ilyen félelem, meg kérdés, hogy ez hogyan változik, vagy egyáltalán rendben van-e már az elején a várandóságnak, de egyébként ez a legtöbb esetben a várandóság végére szinte rendeződni szokott, és nagyon-nagyon kevés az eset, amikor még a 30. hét fölött is problémát okoz a lepény elhelyezkedése. Nekem ez volt, hogy rajta volt a 30. hétig, és aztán szépen, ahogy nőtt a méhem, úgy lehúzódott róla, és gyakorlatilag ezért tudtam a természetes szülésnek nekifutni. De egyébként a tapadásban az is érdekes, ha a kismama oldaláról nézzük, hogyha elől tapad, akkor ugye a hasfalad és a gyerek között ott van a méhlepény. Tehát azt át kell, hogy rúgja ahhoz, hogy te érezd. A Noelnél ez így volt, 22. hétig nem nagyon éreztem semmit. Most nála az van, hogy hátul tapad, tehát nincs ez a szigetelő anyag a gyerek és a hasfalam között, tehát most már érzem sokkal előbb, tehát most már legalább egy hete sokkal jobban érzem a mozgásait, tehát a kismama szemszögéből ez nem veszélyes, egyik se, jobb vagy rosszabb, csak teljesen más az érzet, hogyha elől tapad, vagy ha hátul. Szerintem ez lehet a legcsodálatosabb a második trimeszterben, amikor tényleg először megmozdul a baba. Emlékszel ezekre a pillanatokra, amikor Persze. először megtörtént? Persze, főleg a nagyobb mozgások, azok nagyon viccesek, tehát, hogy volt olyan, a macska az teljesen rám van fűzve, amikor terhes vagyok, és volt olyan, hogy a macska ült a hasamon, és a gyerek lerúgta onnan. De frankon, tehát, hogy rugott egy akkorát, a macska lerepült, és így nézte a hasamat, hogy ez meg mi, ezt hogy csináltam. De hogy tényleg egy csomó ilyen komikus
dolog van, meg így látod, hogy így mozogott valami, tehát hogy ilyen szürreális egy kicsit. Öm, Így csináltam ilyen videókat a hasamról, ahogy ott bögdös, meg nem tudom. És nyilván most még jobban fog látszani, hogy nincs a mélepény. Most elő fog fordulni az, amit eddig csak képen láttam, hogy így látod, hogy ott a kis tappancsa. De jó. De már érzek olyanokat, hogy így valamelyik nap így éreztem, hogy így oldalt így kitámasztott valamit, és így egyértelműen egy ponton így elkezdett feszülni. Tehát ez tényleg, ez fantasztikus, és ez is hozzátartozik ahhoz, amit doktornő mondott, hogy az első trimeszternél, amikor ilyen emberformájú látsz, ez is hozzátartozik ahhoz, hogy megérkezik az információ, Abszolút. hogy tényleg lesz egy gyereket, hogy ott elkezd mozogni bent. Mert addig csak ultrahangon látod, hogy mozog. És addig az olyan távoli, Igen. vagy olyan És akkor csak abba teoretikus, tudsz vagy nem tudom. kapaszkodni, utána meg beindul a mozgás, Igen, és és akkor már utána folyamatosan igen, tudatosulsz és az, akkor hogy... ott érzed, hogy van, és akkor így lehet vele kicsit kommunikálni. Ugyanitt most említette a hallábény kapcsán, hogy ettől is függ Igen, a igen. mozgásnak az időszaka, de nagyjából mikor mozdul meg először egy baba? Hát ez általában egyébként itt a 20. hét környékére jellemző, nagyon változó, tehát rettentően testalkat függő, attól függ, hogy hol helyezkedik el a méhlepény, de nagyjából a 20. hét környékén már szokták érezni az édesanyák az első magzatmozgást, de akkor sem kell megijedni, hogyha nem a 20. héten, hanem ez a 22. héten történik meg, ez lehet teljesen normális. A második trimeszterben még abszolút belefér az, hogy nagyon változó mennyiségben mozognak a babák, tehát nem kell arra számítani, hogyha egy nap éreztem, akkor a következő nap pont ugyanannyit fog mozogni, mert ez nem elvárás tőlük még egyáltalán. Igen, Később mert hogy azon viszont- túl, hogy ez egy csodálatos dolog, szerintem sok anyukában, sok kismamában ez kicsit stresszt is okoz, Bizonyos mert utána szempontból folyamatosan igen, monitorozza, figyelgeti hogy az most ember. meg Igen, mert a harmadik mozog. trimeszterben már van ilyen, hogy a magzatmozgásnak mennyinek kell lenni. Így van. Azért, hogy tud, tehát, hogy valami nem oké, hogyha nem tudom, naponta hányszor, nem tudom pontosan mi a szám. Tehát, Mi hogy a ezt szám? monitorozza. De most mondjuk a harmadik trimester. Igen, az harmadik trimester, az elején még egyáltalán nem kell ettől megijedni. A harmadik trimesterben azért szoktuk mondani egyébként, hogy érdemes figyelgetni a magzatmozgásokat, mert így az édesanyja meg a magzat közösen ki tud alakítani egy ilyen jó kapcsolatot, és ez nagyon jól előre tudja jelezni azt, hogyha bármi probléma van a magzattal, akkor az édesanyja ezt nagyon időben, nagyon jól észre tudja venni, gyorsan időben be tud jönni vizsgálatra, és akkor gyorsabban tudunk lépni. Ezért szoktuk ajánlani, igen, a harmadik trimeszterben a magzatmozgás számolásokat. Általában azt szoktuk mondani, hogy ki kell választani egy aktív órát, és akkor kell megszámolni, hogy a baba aktív órájában hány magzatmozgás volt, és hogyha ez minden nap közel ugyanannyi, abban az egy órában, akkor ő egy jó állapotban lévő magzat. A harmadik trimester végén szokás ezt csinálni. És a második trimesterben hogyan lehet azt orvosilag megfelelően kommunikálni, hogy ne stresszeljen rá erre, mondjuk akár egy első kismama? Én azt gondolom, hogy az a fontos, hogy a második trimeszterben még örüljünk neki, hogy mozog a baba. Tehát akárhányszor érezzük, hogy jó, most megint volt egy magzatmozgás, ez mind azt jelenti, hogy ő szépen rendben van, de ne ijedjünk meg attól, hogyha mondjuk egy pár órát ő pihen, és addig nem érezzük, hogy bármi történt, mert ez még teljesen rendben van. Viszont bármikor kétségünk merül fel, és már mondjuk régóta nem éreztük mozogni, úgyhogy már előtte egy mozgalmasabb időszak volt, és beállt egy rendszer, akkor mindenképp érdemes egy vizsgálatra elmenni, hiszen az ultrahanggal ez rögtön jól diagnosztizálható, hogy minden rendben van-e vele odabent. Van egy nagyon tabusított téma a várandóság kapcsán úgy általánosságban, de talán ez a második trimeszterhez köthető a legjobban, ugye a legaktívabb várandós fázisra, hogy ez a szexualitás. Mit tapasztalsz, hogy miért van ez a téma ennyire tabusítva, és hogy mire kell figyelni, és ugye ezért fontos, hogy a kezelőorvos akár mit javasol, de hogyan lehet figyelni az együttlétekre, és miért fontos, hogy ez a téma is azért fókuszba kerüljön? Én azt gondolom, hogy nem tudom, hogy miért nem beszélünk erről, nem nagyon értem, hogy miért nem beszélünk erről, hiszen egyáltalán nem igaz az, hogy tiltott az együttlét vagy az intimitás a várandóság során, sőt, a második trimeszterben egyértelműen nagyon sok kismamánál még a libidó is növekszik a hormonhatások következtében, ami egy teljesen normális dolog. Szerintem a legfontosabb az, hogy a pár beszélje meg egymás között, hogy mi az, ami megfelelő, mi az, ami belefér, mind a férfi partner, mind az anyuka oldaláról,
illetve az, hogyha bármilyen rizikója van a várandóságnak, akkor beszéljük meg a kezelőorvossal, hogy ebben az esetben lehet-e, nem lehet, meddig engedett, mikortól lehet újra elkezdeni az együttléteket, és azt gondolom, hogy nagyon fontos az, hogy beszéljünk róla, mind a kezelőorvossal, mind a pár egymással kommunikáljon arról, hogy mi az, ami belefér kettőjük között az intimitás kérdéskörébe, és azt gondolom, hogy nem szabad ettől megijedni. Tehát, hogy bármennyire is tabusított téma ez az egész, beszélni kell róla, és hogyha van kérdés, akkor nyugodtan fel lehet tenni a kezelőorvosnak is, hiszen fog ebben segíteni, mert a szülészek körében ez egy teljesen normális dolog, hogy beszélünk erről, úgyhogy ez fontos. Én azt gondolom, hogy talán azért is picit tabusított, hiszen annyira változik a testünk, Ez és így azért van. ez nőként lelkileg is Persze, hát a hat ránk. nőiségedről is teljesen más lesz a képed, de viszont ha úgy nézed, hogy éppen egy élet növekszik benned, akkor ez a legnőibb dolog, Így van. ami történhet veled. Tehát Igen. ennél nőbb nem tudsz lenni, mint hogy Igen. életet adsz egy gyereknek. Tehát, hogy ez a kettő viaskodik így az emberbe, hogy marha elégedetlen vagy a testeddel, de közben meg a nőiséged csúcsán vagy azzal, hogy növekszik benned egy gyerek, tehát ez nehéz. Hozzáteszem egyébként a lombiknál lehet, hogy természetes terhességnél is az első 12 hétben azért azt javasolják, hogy ne, mert az alhasi vérbőség a megtapadásnak nem feltétlenül tesz annyira jót. És hát nyilván az összes olyan rizikófaktor, mint a rossz helyen a mészájon tapad a mélepény és vérzel, vagy mondjuk most van egy barátnőm, aki terhes, és van egy ilyen állandóan vérző polipja, nekik is gyakorlatilag tiltott, de egyébként, ha ezek nincsenek, akkor soha senki nem mondja neked, hogy ne. Csak valahogy ez így kialakult, hogy ez ilyen, nem tudom, és egyébként a férfiakban is van egy Igen, gátlás. abszolút. A férfiakban is van egy gátlás, hogy hú, hát ott benn van, hát ott nem akar... Bármi történhet a kisbabával, vagy nem tudom. nehogy valami történjen vele, Igen. hát azért nem olyan egyszerű oda följutni. Nyilván az is fontos, hogy lelkileg megfelelő állapotban legyen Igen. mindkét fél, tehát hogy az sem Én szabad egyébként elengedni. javaslom, főleg akik lombikoznak, azoknak mindenkinek javaslom, de egy sima terhességnél is azt gondolom, hogy tök hasznos lehet, ha néha a pár elmegy együtt egy szakemberhez, hogy mindenkinek a szorongása fel legyen oldva, mert sokszor csak a nővel foglalkozunk, és a Igen. férfi ugyanúgy szorong ezekben a helyzetekben, akár a szexualitás kapcsán, akár más dolog miatt, hogy tök jó ezeket a folyamatokat megsegíteni kívülről, mert hiába beszélgetsz, hiába van nagyon jó kapcsolatod, lehet, hogy egy külső szakember sokkal jobban rá tud világítani, sokkal jobban át tud lendíteni. Ha már van egy nehéz helyzet, akár egy vetélés, vagy bármi, nyilván a férfinak ugyanúgy megvan a saját gyásza, de közben meg elvárja mindenki, hogy a nőt támogassa, miközben az ő gyásza lehet, hogy feldolgozatlan. Tehát, hogy és mire eljutsz oda, hogy van a terhesség, addigra már lehet, hogy átmentél egy csomó ilyen traumán, és erre annyira akarsz vigyázni, hogy nagyon szorongtok mind a ketten, tehát, hogy én szerintem ez egy nagyon hasznos dolog, ha egy szakember segíti, akár csak alkalomszerűen ezt a folyamatot, és mondjuk egy ilyen kérdéskörben is, mint a szexualitás, fel tudja oldani ezeket a szorongásokat. Igen, és talán ez legalább annyira fontos, mint az orvosi vizsgálatokra eljárni. Abszolút. Nőként lelkileg és párkapcsolatilag hogyan hatott a második trimeszter, vagy hogyan hat most éppen ez a trimeszter? Igazából nekünk az egész egy ilyen nagyon erős kohéziós erő, az első is, meg a második terhességem is, de ehhez az kell, hogy például az elsőnél mi végigjártunk szakemberhez, pont azért, mert az elsőt nyilván én végig szorongtam, amiatt, hogy annyi ideig nem sikerült, és mi végigjártunk szakemberhez, és akkor nyilván előhoz egy csomó mindent mind a kettőnkből, ami erre ráépül, vagy amikor megszületett a gyerek, akkor is, hogy helyre tudjunk rakni dolgokat. Tehát igazából a második trimester magába az inkább ahhoz járult hozzá, hogy a párom teljesen felfogta, hogy akkor lesz még egy gyerekünk, de alapvetően szerintem fontos, hogy ezt a folyamatot a lehető legnagyobb harmóniában csinálja az ember végig, bármilyen segítség is kell hozzá, mert én hiszek abban, hogy az, hogy ennyire kiegyensúlyozott és boldog a
a mi kisgyerekünk, az részben azért van, mert a terhességem alatt egy nagyon harmonikus környezetben fejlődött odabent. Én nem voltam kitéve semmilyen stressznek, nyugodt voltam, sokat pihentem, odafigyeltem az étkezésemre, párom odafigyelt rám, és amióta kint van, azóta is ebben a harmóniában folytatja a kis életét, és reményeim szerint most ez a gyermek is ugyanezt kapja, úgyhogy én hiszek abban, hogy a lelki egyensúly a terhesség alatt az nagyon-nagyon fontos, ugyanannyira, mint az összes fizikai paraméter. Ugyanannyira, mint például, ahova most elérkeztünk, a második genetikai ultrahang, ami ugye nagy anatómiának is van elnevezve. Miben különbözik ez az első genetikai ultrahangtól, és mitől ekkora mérföldkő orvosilag? Itt már sokkal részletesebben látható a magzat, az anatómiai felépítése, a szívműködés, a keringésvizsgálat, az agystruktúráink leginkább ebben a trimeszteri genetikai ultrahangon elemezhetők a legjobban. Ez is legalább olyan fontos vizsgálat, mint az első trimeszteri genetikai ultrahang volt, és amire még mindenképp érdemes ennél a vizsgálatnál szerintem odafigyelni, hogyha bármilyen eltérés alakul ki, látnak bármilyen keringési rendellenességet, vagy agyi struktúra eltérést, akkor nagyon gyakran ez a vizsgálat után még javasolnak egy szívultrahangot, vagy egy agyi szonográfiai vizsgálatot, és ez a 2 kiegészített vizsgálat közösen tud egy nagyon-nagyon jó diagnózist mondani, még akkor is, hogyha mondjuk egy minimális eltérés látszódott az egyik ultrahangon, akkor a másikkal egy biztos képet tudunk kapni arról, hogy van eltérés, nincs, és hogyha van, akkor az a milyen további teendő van. Hm. Úgyhogy igen, legalább ugyanannyira fontos, mint az első genetikai ultrahangvizsgálat volt, és már is sokkal-sokkal részletesebb kép látható a magzatról. És itt is hallhatunk olyan kifejezéseket, mint például soft marker, tehát amiktől például lehet, hogy nagyon megijed egy Pontosan. kismama, de miért Igen. fontos, hogy orvosként mondjuk egy ilyen vizsgálaton, ahol abból azért megnő a kismamák pulzusa, hogy megfelelően kommunikáljunk, és megmagyarázzuk akár ezeket a Így van, kifejezéseket. azt gondolom, hogy nagyon fontos mindig, hogy elmondjuk, hogy ez mit jelent, milyen rizikóval jár, mi a következő lépés, és hogyha a következő lépés ilyen ez történik, akkor utána hogyan fogunk tovább menni. Talán ez az, ami leginkább meg tudja nyugtatni szerintem a kismamákat, és még egy nagyon fontos dolog van szerintem, hogy azért ezeken a nagyobb vizsgálatokon szerintem nagyon hasznos, hogyha a pár együtt van ott, és két fül hallja a szakorvosi véleményt, két fül van ott egyszerre, és talán ők is sokkal könnyebben meg tudják egymás között beszélni a hallott gondolatokat, mint hogyha egyedül van ott az édesanyja, úgyhogy én abszolút támogatok minden párt arra, hogyha nem is minden várandós gondozásra, de ezekre a nagyobb genetikai ultrahangokra, illetve a hangsúlyosabb vizsgálatokra érdemes közösen eljönni, hogy mind a ketten egyrészt részesei legyenek, másrészt, hogyha bármilyen további vizsgálatról van szó, vagy pedig bármilyen eltérés igazolódik, akkor azt közösen hallgassák végig, és együtt tudják feldolgozni az információkat és az esetleges nehézségeket is. Ahogy ez nálatok is történik folyamatosan, ugye pár nappal ezelőtt volt ez a nagy második genetikai vizsgálat, azért tényleg milyen jót egymás kezét fogni. Persze, persze, de hát ez nem is kérdés egyébként a páromnak, tehát hogy ő ott akar lenni, tehát hogy nem kell rávenni, hogy eljöjjön, hanem ő mindig részese akar lenni ennek, úgyhogy hát nyilván ő akkor találkozik azzal igazán, hogy ott tényleg van egy gyerek, mert neki nincsenek érzetei, hanem ő akkor látja, amikor ott van. És azért a második genetikai ultrahangon már tényleg ilyen babaforma. Tehát ott látod a kis profilját, kis orrocskáját, száját, állát, mindent. Rendes ilyen kis babafej formája van, és, és hát nagyon vicces, amikor mondják, hogy 3 centi a combcsontja. És akkor elképzeled az ekkora combot. Tehát, hogy ezek nyilván olyan dolgok, ami egy ilyen nagyon jó közös élmény. Hát szerintem akkor, ha így össze kell foglalnunk ezt a második trimesztert, akkor abban megegyezhetünk, hogy talán ez kívülről
egy nyugodt időszaknak tűnik, de hát belül annyi minden történik, hogy ott Igen. azért az Mozgalmas. öröm, a nehézségek és az aggodalmak is keverednek, úgyhogy én azt gondolom, hogy talán ezért is ennyire emberi és szép ez az időszak, és még neked is van ebből is pár hét, úgyhogy azt kívánom, hogy élvezd, mielőtt azért jön a nehezebb harmadik trimester. Megjön a meleg. Igen. Igen. Köszönöm. Úgyhogy szép babavárási időszakot kívánok még neked. Nagyon szépen köszönöm a rengeteg tanácsot, és mindkettőtöktől, és szerintem annyi fontos dolgot érintettünk, hogy sok kismamának segítettünk ezzel. Azok, akik néztek és hallgattak bennünket, azoknak pedig köszönöm, hogy utitársaink voltak, és ne feledjétek, hogyha még éppen vártok egy babára és később érkezik, az nem véletlen, hiszen a lélek sosem siet.